Sziasztok! Ez itt a Mesterem C. Ez is egy Minecraft fajta. Itt van a játék. Itt vagyok én. Lehet látni. Peti, te még itt vagy? Itt van mellettem a barátom. Ez a telek az övé. Igen. Nem tudom, bocs. Jó, majd nem tudom. Na jó, ez a barátom, ez a terek úgy hívják, hogy Robidvu. Nem árom el a nevét, hogy zaklassátok. Lehet, hogy valaki már tudja, lehet, hogy valaki nem. Az nem fogja tudni. Bocsánat, hogy nem árulom el. Én tudom, el is mondom. Jó van. Amit beszerettem volna mutatni nektek, ez egy ilyen reklám, ez egy ilyen reklám lesz, vagy ez most ez az egész reklám. Ez az iskola. Lehet látni itt az iskola. Ha szeretnétek adakozni, akkor az újoncoknak meg tudjuk csinálni, hogy legyen iskolájuk, hogy tudják, mit kell craftolni, meg ilyenek. Itt kell ezt beírni, Plax Robidvu 200, lehet többet is, amennyi jól esik, és így elkülditek okkal. Nekem most nincs fent, úgyhogy meg pénzem sincsen sok. És akkor ezt meg lehet találni, és akkor csinálunk az újoncoknak egy iskolát. 13, nem tépézel, 13 pad van, mondja, 13 pad van, itt az igazgatói. Ne zavarj! Ne zavar, én írtam oda, mert én vagyok az igazgató. És itt van, hogy tornaterem. Itt le fogjuk tölteni nektek a sportmódot, hogy tudjatok focizni, labdázni, és ilyeneket. Meg nektek is le kell tölteni, majd leírjuk egy táblára, hol kell letölteni, és ennyi, vagy csinálunk nektek egy videót. Ha Peti egy barátom majd elküldi nekem, hol kell letölteni, mert ő már egyszer letöltötte videót, és csinált róla. Ennyi. Ez lett volna amúgy az egész videóm, ezt akartam volna bemutatni. Ez a Peti vizsgálája, telke. Itt fognak majd craftolni a gyerekek. Azért mondom gyerekek, mert újoncok. És szerintem lesz a craftolás óra, építkező óra, az ilyen árammal működők, az olyan óra lesz, Reston óra lesz, igen, meg kertészet óra. 4 óránk lesz, naponta 20 perces óránk lesz, 20 perc, az szorozzuk be 4-jel, az 80 perc. 80 perc elvesz az időnkből, hogy tanuljunk. Napi 80 perc. Ha levizsgáztatok, itt jegyeket is lehet kapni. Lesz egy olyan hely, ahol táblákkal leírjuk, hogy ki hányas kapott. És ha valaki megbukna, akkor sajnáljuk, de újra kell, lesz egy utolsó vizsga, akik megbuktak, akkor szerintem gyorsan tanuljanak azok. És amúgy ez lett volna az egész videó. Ismertető az iskoláról. Legyetek szívesek pénzt küldeni, hogy tudjunk warp iskolát csinálni. Hát, ez lett volna az egész mai mutatni valóm. Robidvu és Kobra küldtök, akkor köszönjük szépen!
és sziasztok!